Be, ablakot le, könyököt ki, kettesbe be, szóltam no, a belga dala, és feszített ettől minden lada. A Skoda Favorit egy kis kategóriás autó, amelyet a Skoda Auto gyártott 1987 és 1995 között. Ez volt a Skoda első modellje, mely követte az európai trendet abban a tekintetben, hogy a motor előre került, keresztben helyezték el a motortérben. Szintén a Favorit volt a gyár első fronthajtásos autója. A kocsit 1987. júliusában mutatták be a brnói műszaki kiállításon. Csak úgy, mint a Skoda modernkori kínálatában megjelent modellek nagy része, a Favorit is a gyár egy korábbi autójáról kapta a nevét. Az eredeti Favorit egy luxus felszereltségű, felső kategóriás autó volt, melyet 1936 és 1941 között gyártottak. 1994-ben a Skoda Felicia váltotta le a Favoritot, melyet a Skoda már jelenlegi tulajdonosával, a Volkswagen csoporttal együttműködve fejlesztett ki. A Favorit gyártása 1995-ben fejeződött be végleg.